Sziasztok, szép estét! Itt van a robotka. Azt mondja, hogy már itt lezártam, de nézzük meg itt a májusi eredményeket. Annyira váltok képet, pillanat. Én már egy kicsit korábban lezártam a hónapot, nem vártam meg, még lezáródik ugye a kereskedési nap. Nézzük május 1-től május 29-ig a robot mit hozott. Nézzük először az Euró USD-t. Ja, ez csak a mai volt. Bocsánat, na itt lesz most. Ez az. 151,53. Ezt le is írom egy papírra ide. 151,53. Nézzük az euró ausztrál dollárt. 136,97. Jó, nem demószámla, csak így mondom, mielőtt itt valaki írogatná is. Euró USD és svájci frank, japán yen 254,67. Na nézzük akkor. 151,53, 136,97 meg 254,67, 543,17, 543,17 euró lett a profit ebben a hónapban. Én azt gondolom, hogy ennél szebb nem is kell. A tőke az 2000 volt, berakva 2000 euró, és az a broker, ahol én vagyok, az adott még 600 euró kreditet az első feltöltésre. Remélem a következő hónap is ilyen szépen alakul. Szép hétvégét mindenkinek!